Muslicák. A földkerekség legnagyobb alkoholkedvelői. A muslincák kimondottan szeretnek italozni. Képesek megkülönböztetni a magasabb és alacsonyabb alkoholtartalmú italokat, és ha tehetik, mindig a magasabbat választják. Be is rúgnak, ilyenkor kacsázva tudnak csak repülni. De amiben igazán különböznek az emberektől, hogy mi az utódainknak 18 vagy akár 21 éves korukig is tiltjuk az alkoholfogyasztását, ők ezzel szemben sokszor már a petéiket is magas alkoholtartalmú gyümölcsökbe rakják le, hogy megvédjék őket a ragadozóktól. A kis, részeges muslincák iszákosságuk ellenére aktívan részt vettek az emberiség tudományos életében, mert a genetika fontos felfedezései kötődnek az ő nevükhöz. Szegény muslicák azonban csak az alkoholfokot tudják kiérezni az italokból, még a bort sem tudják megkülönböztetni a pálinkától. Hála Istennek, hogy mi tudjuk élvezni a különböző aromákat. Hölgyeim és uraim, sok Kovács Tibor könyve Borgőzös évszázadok című könyvéből volt, amely októberben fog megjelenni. Ez az újvilági bor szórakoztató története lesz. Úgyhogy remélem, hogy meg fogják majd esetleg vásárolni, és majd még több történetet olvashatnak a részeges muslicákról és az újvilági borról.